Mindig készülök. Mindenre? Igen. Na jó, akkor itt vagyunk. Jó estét kívánok! Talán soha ennyi tehetséges, egyben a meggyőződésért és társaiért, a szakmáért szolidaritás, sőt harcot is vállaló fiatal színész nem lépett a pályára, és működik egy időben a hazai színházi szcénában, mint ezekben az években. Az új generáció hamar ismerté és elismerté vált egyik jeles személyisége, a színpadi film, de közszereplései okán is sokszor emlegetett 30 éves színésznő, Sodró Eliza a ma esti vendégem. Jó estét! Jó estét! Hogy van, Eliza? Így kell szólítanom, hogy Eliza? Igen. Barátai is így szólítják? Mindig ilyen hivatalosan, hogy Eliza? Nem, van még két másik becézési forma, amit szeretek, ez a Liza és a Lizi. Lizi. De az már nagyon bizalmas. Nem fogom úgy szólítani, látom, meghúzta a határomat, tartom magam hozzá. Könnyen ült ide, mert van gyakorlata az interjúadásban, vagy inkább izgul? Szívesen beszélgetek. Igen? Igen. Az ön életében mi a tétje egy ilyen beszélgetésnek? Nem tudom, gyakorolom a következőre, hogy kell csinálni. Tehát most velem gyakorolja a következő. És igaz az, hogy mielőtt találkoztunk volna otthon, eljátszott engem magának, és kérdezte önnön magát, hogy így gyakorolja a párbeszédünket? Hát nem otthon, hanem az utcán. Utcán? Persze, amíg sétáltam, addig mindig Sándornak válaszoltam valamilyen témában. De mi föltette a nekem képzelt kérdést, és aztán arra válaszolt? Igen. De hát előtte megnéztem nyilván podcast műsort, kicsit készültem én is, hogy nagyjából ki a karakter, mennyire szokott bekérdezni. Bekérdezni? Mit jelenti, hogy így provokálom a Persze, vendéget? Igen. Ó, nem, vagy igen? Az a képe, hogy igen? Nem, de azért ügyes. Ügyes? Ügyesen tereli a Ez nagyon fél, hogy 40 év pályafutás után ügyes, ezen elgondolkodom, hogy ez most ezzel szidott vagy dicsért. Hát természetesen dicsértem, ez is azt bizonyítja, ez a válasz, ez a kis riposzt. Igen. Na jó, úgy szoktuk kezdeni, hogy röviden kontextusba helyezzük a nézőket azzal, hogy az életrajzából mondok egy-két mondatot, hogy tudják, hogy nem hiszem, hogy be kell mutatni, mert most már nagyon ismert színésznő lett, de ha valaki mégsem. Szóval Sodró Eliza 1990-ben született, gyerekkorát Pilisvörösváron töltötte, nemzetiségi általános iskolába járt, 7 évig tanult hegedülni. Ma is tud? Azon a szinten. Ahol abba hagyta? Persze. 2005-2009 között a budapesti Vörösmarty Mihály Gimnázium tanulója volt drámatagozaton, az érettségi után 1 évet Berlinben élt, 2010 és 15 között a Kaposvári Egyetem színművész hallgatója volt, diplomás színészként 2+1 évadot a szombathelyi Vörös Sándor Színházban töltött, majd 2016-tól mindmáig a budapesti Radnóti Színház tagja. Az országos színházi találkozón a legjobb 30 év alatti színésznőnek járó díjat, majd a legjobb női alakítás díját, majd egy újabb évben a kritikusok díját is megkapta, 2020-ban magyar filmdíjat, ugyancsak 2020-ban junior prima díjat kapott. Hát tele van kitüntetésekkel. Miért fog dolgozni a következő 50 évben? A megélhetésért. Nagyon frappás maga, nagyon frappás. Mindig így fel volt vágva a nyelve? Nem, ezt tanult. Ne vicceljen, ez annyira de a ösztönből családból. Jöhet. Tehát, hogy ez úgy volt, hogy voltak a nagy karácsonyi ebédek a nagyinál, ahol volt egy szoba, ahol a felnőttek voltak, és akkor egy, ahol a gyerekek, és így kamaszkorban a gyerekek csöndben beülnek a felnőttek közé, és elkezdenek figyelni, és akkor, amikor rájuk kerül a rósztolás mai szóval, tehát az, hogy na mi van már barátodva, akkor egy idő után meg kell tanulni, megvédeni magad, és vagy visszaoltani, vagy valamit mondani. Tehát a család edzette a nyelvét. A család, Sodrók, az egy kemény közösség. Uh-huh. Kérdezem, hogy visszaállt a normális kerékvágásba a színházi élet, mert ugye hát itt volt meg még mindig itt van ez a pandémia, vagy ez a koronavírus, és ez azért 1-1,5 évre szaggatott át a színházi életet. Mit csinált ebben a szaggatott 1-1,5 évben? Hát azért engem nem annyira koronavírus nyomott hókon, mint inkább az SZF-nek az elfoglalása, úgyhogy lényegében ebben az ügyben rágtam magam, idegesítettem magam, és igyekeztem tevékenyen részt venni az egyetem. Megengedhette magának, hogy ne dolgozzon? Tehát van annyi tartaléka, hogy el tudta tartani magát, vagy kapták a fizetést a színházból? Nem, az színházból az alapfizetésünket kaptuk, ami azért ilyen alacsony, mert hogy majd jár a tuli. De most ugye nem volt tuli. A túlóra. Igen, azaz, hogyha nekem annyi, hogyha 10 előadást játszom egy hónapban, akkor amit azon felül teljesítek, azért még adnak egy szemérmes összeget,
És akkor ebből lényegében már ki tudja az ember fizetni az albérletét, meg a kajáját. Na, de hogy nem volt tuli? Nem volt tuli, és ezért én folyamatosan jártam szinkronizálni, meg ami kis forgatás vagy ilyenek bejöttek, azokat igyekeztem De jó elvállalni. sokat dolgozik, ugye? Ezt jól látom. Igen, én rengeteget dolgozom. Tehát ló a kínai horoszkópom, és nagy a teherbírásom. Nem volt csalódás egy kicsit a maga számára, bár nem tudom, hogy milyen teljesítményt nyújtott az egyetemen, hogy nem rögtön Budapesti Színház hívta? Hát erre esélyünk sem volt. Tehát, Önmagában véve az, hogy ha valaki Kaposváron jár színművészképzésre, az egyfajta handicap volt? Igen, de ez nem az előítéletek miatt, hanem egész egyszerűen nem voltak bekötve a tanáraink budapesti színházakhoz. Tehát nem voltak olyan vezető pozícióban, vagy főrendezői pozícióban, hogy bárkit tőlünk ajánlani tudtak volna, és az volt rá példa, hogy budapesti színházba került valaki Kaposvárról, de azért többnyire az volt a tapasztalat, hogy nem tudtak megmaradni, mert vagy nem kaptak olyan lehetőséget, vagy nem tudtak olyan viszonyt. Sziréna? Valaki kommentben megjegyezte, hogy mindig van sziréna. Úgyhogy... És azt hiszik, hogy valaki hozzátett, hogy nyilván ő szponzorálja a mentőszolgálat, vagy a rendőrség a műsor. Jézusom. Az emberek fantázia végtelen. Na igen? Igen. Szóval igen, és hogy sajnos inkább megéri szerintem vidéken kezdeni. Ráadásul ebben az Miért? is... Mert sokkal több a lehetőség? Egyrészt igen, tehát sokkal nagyobb feladatokat kap az ember, mert azért tényleg vidéken mindent kell tudni játszani. Tehát ott egy színház van, ami kiszolgálja nagyjából a megyét. Tehát aki onnan színházba akar járni, annak mindent fel kell kínálni. A kísérleti előadástól elkezdve az operetten, a musicalen át, a klasszikus vígjátékig, a klasszikus, tehát mindent Ön is kell játszott tudni játszani. Minden műfajt? Mindent. Igen, én szerintem mindent, igen. Tehát én voltam padlásba, dzsungelbe, ugye, ha magyar színész van vidéken, akkor ez a kettő megvolt neki. Igen. Igen. Egyébként ígéretes tehetségnek mutatkozott az egyetem évei alatt? Tehát azt mondták magáról, hogy majd sokra viszi, vagy egy volt a többiek közül? Mert azért nem feltétlenül következik egyikből a másik, olyan értem, hogy nem biztos, hogy aki az egyetemi vagy a diákévek alatt formát mutat, az később sokra is viszi. Én nagyon melós voltam, meg azt láttam, hogy gyors vagyok. Tehát, hogy hamar adaptálódom, hogy hamar leveszem egy rendezőnek a rendszerét, azt, hogy ő miben gondolkodik, és viszonylag gyorsan jó megoldást hozok. Ez nem tudom, hogy előnye, mert van, aki nagyon hosszú munkával csodálatos megoldásokra jut. Ez nem tudom, ez, hogy gyors vagyok, ez nekem általában előnyömre szolgált. Örökmániám, és önnél is fölvettem, bár nem sokkal ezelőtt, pár héttel ezelőtt ült itt Alföldi Róbert, és ő erre egyértelmű elutasító választ adott, hogy ugye mind az én nemzedékemnek, meg pláne az előttem járóknak voltak úgynevezett színész óriások, amely színész óriások hát olyan generációkból jöttek, ahol még a színészetnek becsülete volt. Nem mondom, hogy ma nincs, de ma másképpen nézünk a színházra, a színészetre, mint mondjuk 50 vagy 70 évvel ezelőtt. Na most, hogy ön szerint nőnek-e ki a mai generációból is majd egykor színész óriások, akik a színpadi szerepeik mellett egyfajta ilyen társadalom által elvárt színész szerepet is játszanak. Mit gondol a mai színész generációról, de akár személy szerint ön például vágyna ilyen színész óriássá válni egyszer csak? Ez egy nagyon nehéz kérdés. Szerintem vannak a mai generációban, én a kortársaim között is látom, akik szakmailag biztos, hogy el fognak tudni jutni arra a szintre, hogy színész óriásnak hívjuk őket. Népszerűségileg, meg hatósugárilag ebben már nem vagyok biztos. Ugye erről talán Alföldi Róberttel is beszélgettek, hogy a televízió, amikor megjelent, tehát vagy amikor így, nem is tudom, talán a 2000-es években, amikor ez a celeb világ elkezdett bekúszni, és a műsorok egyre inkább a nem tudom, testnyilások hangjairól szóltak, vagy igen, tényleg ilyen intellektus rombolóak lettek, akkor hirtelen nagyon kevés munkával nagyon nagy népszerűséget lehetett szerezni, tehát hogy gyakorlatilag nulla értékkel mégiscsak egy hatalmas követőbázist. Ez most ugye az internet, ahol megint csak mennek ezeken a különböző portálokon az ilyen hirtelen népszerűségek. Ilyen értelemben akkor hátrányos helyzetű egy mai színész, hiszen a televízióban, bár mostanában mintha ez fejlődőben lenne, de olyan nagyon még mindig nem mutathatja meg magát, mint mondjuk a 70-es, 80-as években az akkori színész generációk, mert tévéjátékok tömege készült.
Igen, tehát akkor mindenhol ők voltak az újságban, ők voltak a televízióban, mindenhol ezek a színészek voltak, rengeteg film készült, tehát a nézőnek kialakult hozzájuk egy olyan viszonya, mint amilyen ma az amerikai sztárokhoz, a Brad Pitthez, tehát hogy rögtön beugrik, hogy az ki, míg magyar színészek hiába játsza le a csillagokat a kis színházban, és nyújt fantasztikus, hiteles alakítást, meg nagyszabású dolgot, egyszerűen azon a 100 emberen kívül nem tud nagyobbat robbanni. Na ott tartottunk, hogy lesz-e magából színész óriás, miközben azt se tudom, hogy miért lett színész. Miért lett egy ilyen korszakban, hány évvel ezelőtt, mondjuk 13-14 évvel ezelőtt, miért fogalmazódott meg magában az, hogy színész leszek? Mi volt ebben az olyan vonzó? Én nagyon szeretek játszani. Engem ez a szakma érdekel, ez a dolog, az, hogy hány ember van bennem, hány különböző ember, hogy kikkel tudok azonosulni, hogy kikkel tudok érzelni, tehát hogy tudok kapcsolódni a szerepeimhez. Engem ez tökéletesen kielégít, és ezért érzem a hivatásomnak. Tehát már 14 éves korában is, amikor drámatagozatos középiskolába ment, ezért ment? Igen. Mert mindenáron színész akart lenni? Igen, mert tudtam, hogy hát ilyen van, hogy emberek ezzel foglalkoznak, ez csodálatos, én akkor ezt szeretném csinálni. A mai színészek középgenerációja is, nem beszélve az önkorosztályáról, mintha másképpen működne a színpadon, de lehet, hogy ezt csak én látom így, aztán majd maga kiigazít, mint elődeik, és legfeljebb tiszteli, ám nem igazán követi a nagy elődök mintáit. Helyesen érzékelem ezt a különbséget, és ha igen, mi lehet ennek a változásnak az oka? Tehát, hogy egyrészt a színház az egy élő műfaj, az, hogy én felvételről megnézek valamit, ez most a Covid alatt is kiderült, az nem ugyanazt nyújtja. Az, hogy én már nem láthattam mondjuk tényleg Karádi Katalint játszani, vagy nem tudom, Dajka Margitot, vagy Gobbi Hildát, tehát abban én már nem is tudom őt követni. Egyébként az, hogy tudják, hogy kik voltak az elődeik, tanítják ezt például önöknek az iskolában? Nekünk Kaposváron biztos, hogy nem volt ilyen óránk, de valamennyire integrálva volt az oktatásunkban, mert azért néztünk ilyen jellegű filmeket, és volt, tehát hogy régi magyar filmeket, vagy régi magyar előadásokat, és hát más a világ, tehát hogy egyszerűen a világ is nagyon gyorsan változik, és azt szoktam hallgatni, hogy vannak ezek a régi szinkronok, és hogy nem tudom, akár meséknek is, és hogy az is mennyit változott, hogy az, ahogy régen beszéltek, tehát hogy ez nem ugyanaz, mint ahogy, mert ma, amikor a rossz szinkronban beszélnek, akkor az valami borzalom, és hogy valami ilyesmi, amikor ezért már kikapcsolom a tévét, mert engem sérti a fülemet, de hogy a régi szinkronokban meg ez más volt még, tehát hogy nem. És nem mindenki nem, mert volt, aki például az időben előre játszott. Tehát volt, aki annyira tudta, hogy mi következik, vagy ha nem tudta, akkor ösztönösen úgy jött ki belőle, hogy tökéletesen korszerűnek hat ma is a színjátszása. Most mondok egy példát, például Tolnai Klári. Megvan ez a név ennek? Igen. Tolnai Klári például nagyon eszköztelenül játszott, és azt gondolom, ha ma levetítenek egy színdarabot, amit rögzített a televízió vagy tévéjátékot, abban nem fogja felfedezni az idő múlását, szerintem. Ez kétségkívül biztos, hogy így van, de mindig számít az, hogy mi a kor divatja, és mi az, amit még elfogadnak abban a korban, és mi az, amit nem. És miért van az, hogy mégis, nem tudom én, olyan színészek, akik ma meg már modorosnak tűnnek, ők akkor hatalmas arcnak számítottak. Tehát, hogy ez azt is figyelni kell, ez is egy ilyen örök kérdésem nekem, hogy a Kosztolányinak van egy ilyen novellája, ahol a színészeket a szép beszédre inti, mert az emberek a szép beszédet fogják nézni, és tőlük tanulják majd meg, hogy kell szépen beszélni. Na de hát én hogy ábrázoljam a valóságot, hogyha én szépen beszélek, és nem úgy, ahogy valójában beszélnek az emberek. Tehát, hogy ez is mindig egy ilyen kérdés nekem, hogy most akkor, és most nem a csúnya beszédről szól ez, hanem hogy ábrázolhatok-e pöszét, vagy nem tudom, olyat, aki orhangból beszél, vagy tehát, hogy mennyi a művészi szabadságom ebben az egészben. És ezeket a dilemmákat hogyan oldja föl?
Én úgy döntök, hogy nekem bármit szabad. mert tényleg ez, hogy én érzékelem valahogy a valóságot, én azt magamon átszűröm, és megpróbálom úgy interpretálni, hogy ez más számára is fogyasztható legyen. És el lehet mondani a véleményt, hogy ez nem tetszik, de én meg azt mondom, hogy ha nagyon nem tetszik és tartósan, akkor meg nem kell megnézni. Senki nem teszi kötelezővé. Igen, szóval a nézővel maga úgy van, hogy legfeljebb nem kell megnézni? Nem kedves néző, vagy tisztelt néző, vagy mindent a közönségért? Ez is egy régi álmom, hogy szerintem vannak, tehát az éttermekben, az étlapokon feltüntetik, hogyha valami csípős, hogyha valami glutént tartalmaz, vagy laktózt tartalmaz. Szerintem ugyanígy vannak színházi allergiák, tehát például a meztelenség, például a csúnya beszéd, például a politikai közéleti tartalom. Tehát ezeket, vagy a túlkísérletező alternatív jellegű költészetszerű előadás, ezeket ilyen kis ikonokkal föl lehetne tüntetni a színházaknak az étlapján, és akkor onnantól kezdve, aki érzi, hogy ő erre, ez kétszexes, az mit jelent, hogy akkor látszik a nemi szerverre, nem megyünk, drágám. Tehát, hogy, és akkor ez nincs átverve, és nem érzi magát úgy, hogy bele lett erőszakolva a szájába egy olyan dolog, amit nem szeretne magáévá tenni. Nagyon szórakoztató maga, én nagyon élvezem. A másik, ami dilemmám, pontosabban annál több, mint dilemma, hogy az miért van, hogy a maga korosztály, és nem csak a színháziak, nem csak a színészek, hanem más foglalkozásos jellemző, olyan dacosan el szokták utasítani, maga is elutasította, amikor megkérdezte egy újságíró, hogy van-e példaképe, és akkor azt felelte, hogy ilyen nincs, de a rendkedvéért hozzátette, hogy sokakból gyúrnám össze, milyen az ideálom. Hogy nem érzik azt, hogy kell a viszonyítási pont? Attól függ, hogy milyen szegmensből nézem. Tehát például, ha most akkor sorolom a neveket, tehát számomra nagyon, amilyen színésznőként ő éli az életét, és amilyen munkamorállal dolgozik, és ami mellett mennyire csodálatos színésznő, hogyha mondhatok ilyet, az nekem a Tóth Ildikó. És tényleg többekkel beszéltem már, akik, tényleg az Ildi. Tehát, hogy ő például egy ilyen ikon most még így ma élők közül. Amilyen, nem tudom én, játékossággal amennyit én ugye érzékeltem belőle, hiszen élőben nem láthattam, volt jelen a Gobbi Hilda, és amilyen, nem tudom, iszonyatos jó humora van a Dajka Margitnak, azok mind olyanok, amihez szeretném magam közel érezni, vagy szeretném azt érezni, hogy ebben bennem is, vagy erre bennem is van lehetőség. Tehát mindenkiből kimeríteni, vagy kimerni azt, ami önre adaptálható? Igen. De hát az életünket is így éljük, hogy... Nem, mert mi szakmánkban, de szerintem a színészetben is igazat adok magának sok tekintetben, de én mindig például mértem magam valakihez, mert olyanná akartam válni, és akkor tudtam, gondoltam én, közelébe kerülni már annak a színvonalnak, hogyha én folyamatosan azt nézem, hogy ő mit csinál, merre megy. Szóval nekem sokkal egyirányúbb volt ez az utca, nem pedig összeszedtem ebből ezt, abból azt, mondjuk más a két mesterség, de valahogy... De hát maga egy ikon. Hát most arról beszélek, amikor még nem voltam ikon. És hogy érzi, hogy közeledett ahhoz a valakihez? Nem tudom azt állítani, hogy lettem-e olyan komplex, sőt, majdnem biztos vagyok benne, hogy nem. De sok mindent ellestem, sok mindent megtanultam, és az nekem csak egy ember volt. Nem volt 2 vagy 3. Bármilyen furcsa, hogy több jót láttam, de a többi jóból nem akartam kimerni azt, amit abból az egyből próbáltam kimerni, és ami abból elsajátítható volt, azt a magamévá tettem. Visszakérdezhetek erre? Hát, hogy nem. Tehát, hogy érzi, hogy tudod-e tőle függetlenül egy érvényes, kicsit más nyilván tőle ellesve dolgokat ikonná válni? Hát ez az ikont hagyjuk, mert jó, ezt akkor már most eleve. Ez, szóval valamivé, valamilyen olyan, talán valamennyire jellemző tényezővé a műfajomnak. Igen, de nekem, ha ő nincs, akkor például ki is mondhatom a nevét végül, és egyáltalán nem titok, és pozitív kontextusban beszélünk róla, tehát Vitrai Tamás volt az élet. Tudta? Igen, gondoltam. Miből gondolta? Hát, mert ő is egy ikon. Na, de még több ikonja van a szakmánknak. Hát igen, de azért én egy átlagember vagyok, és ami először eszembe jut. Igen? Ez így van. Nekem például ő nyitotta ki először a Világot. Akkoriban voltak ilyen korcsolya közvetítések a tévében, Európa-bajnokságok, világbajnokságok, és
ő közvetítette ezeket, de ott voltak nagy leállások, mert a jeget ugye fölkarcolták, és utána rendbe kellett hozni. Akkor még nem volt reklám a tévében, és az 20-25 perc volt, amikor az autó végigment a pályán, a jegen, és rendbe hozta a lukakat, meg a mindenféle karistolásokat. És mit csinál akkor 20 percig az ember, vagy 25-ig? Nincs reklám, nincs semmi, kiadják a képet, hangot, és azt mesélte el, hogy abban a városban, ezek általában európai, vagy ha világbajnokság volt, a világ nagyvárosai voltak, mit csinált aznap? Hogy öltöznek ott az emberek? Mit esznek az éttermekben? Mennyire udvariasak a pincérek? Milyen színű a villamos? Hogy kell oda fölszállni? Van-e már bérlet? Tehát olyan módon, amit itthonról egy zárt vasfüggöny mögötti kelet-európai országból nem lehetett belátni, nem is tudtuk, hogy a világnak van egy másik fele is, és ő pedig ezeket közvetítette. Én ezt olyan 10-12 éves gyerekként végighallgattam, végignéztem, és aztán én tudom, hogy ez vitt engem szakma felé. Tehát, hogy én is akkor ilyen akarok lenni, én is ezt akarom csinálni. Tehát azért kérdezem, hogy nekem ez a viszonyítási pont mindig kellett. Nem, hogy belőle ezt, mert kitűnő riporter volt például a maga korszakában Szilágyi János. Nagyszerű volt, akinek a nevét talán már maga nem is hallottak, Kovalik Károly. Hosszan tudnám még sorolni a nagyszerű riportereket, és mindegyikből tudtam volna meríteni, de nekem egy vonal, egy ember kellett, akihez folyamatosan igazodhatom. Maga másképpen látja ezt. Nem, ez nagyon érdekes. Valószínűleg ott is van különbség, hogy ugye tehát nekem nem az volt, hogy beleszerettem valakinek a színészetébe, és én ő miatta, vagy engem az a bizonyos fajta színészet fogott meg, ha csak nem a Hófehérkére gondolok, de hogy akit naponta 2-szer megnéztem kiskoromban. Rajzfilmként? Nem, ez egy élőszereplős Hófehérke volt, igen, és szerintem már most újra néztem, megtaláltam az internet bugyraiban, valahol elveszve, és még mindig jó. Teljesen időtálló alakítás, és hogy igen, tehát hogy én a játék szeretete miatt, amit már említettem korábban, kezdtem el vonzódni a szakmához, és később ismertem meg a szakma nagyjait, amikorra már magamról is gondoltam valamit. És ráadásul az is van ebben egy kicsit, hogy talán ugyanálunk azért nagyon erősen játszik az utánzás. Tehát, hogy én, hogyha megyek az utcán, és látom, hogy egy néni érdekesen igazítja meg a szemüvegét, ez tényleg 2 napja történt meg velem, hogy valami ilyen gesztust csináltak, akkor ahogy elhaladok mellette, kipróbálom, hogy hát ez milyen érdekes ez a néni, hogy ezt a szemüveget... Akkor ezt megjegyzi? Igen, hát ezt tárolja? Igen, betárolja? Ezt van, hogy így tudatosan tárolom, és tudatosan is hívom elő adott esetben. Tehát például most az új bemutatónkban úgy született az egyik karakter, se, hogy nem találtuk meg a szövegből kiindulva, hogy otthon néztem egy főzőműsort a televízióban, és volt benne egy nagyon érdekes beszéd stílusú versenyző, akit azonnal elkezdtem utánozni a kanapén. Tehát, hogy amit ő mondott, azt én megpróbáltam ugyanazon a hangszínen visszahozni, és hát bomba sikerem volt vele otthon, és akkor bementem, hogy figyeljetek, van erre a levéltáros nőre egy ajánlatom, és akkor ezt így megmutattam, és teljesen nem juthattunk volna el a szövegből elemezve ehhez a karakterhez, de tökéletesen passzolt hozzá. És hogy ez amikor tudatosan lopok, és akkor van az, amikor tudat alatt lopok, tehát amikor valakivel nagyon sok időt töltök együtt, például az egyik mesterem Csáky Csilla, ő kézdivásárhelyi születésű, és amikor ő filozofált, akkor mindig előjött neki ez a furcsa, kicsit székely, és egyszer csak észrevettem, hogy amikor valami filozófiai szöveget kezdek el mondani, akkor én is csak így tudok beszélni, ahogy a Csilla, mert ez így összehozta. És ugyanígy a nagymamám sváb beszédét is így loptam. vagy most Aser Tamással voltam néha, de azt még nem tudom tudatosan előhívni, de hogy egyszer csak otthon azt mondtam, hogy ezt most úgy mondtam, mint ahogy az Aser szokott beszélni. Ennek örült, vagy inkább ez lesújtotta? Én nagyon örülök, ha valakinek lenyúlhatom a személyiség jegyeit. Mégis mivel tudja, vagy mivel akarja magát egyedivé tenni? Tehát van erre recept, vagy pedig hagyja ezt fejlődni arra, amerre ez halad? Nem, nincs tudatos érdekességi ambícióm, hanem én vagyok, és inkább próbálok minél önazonosabb lenni. Na de akkor fordítva kérdezem, hogy a közönség, ha nézi ön, milyen egyedi jegyeket fedezhet föl Sodró Elizában?
Én nem akarok ilyen színész lenni. Én olyan színész akarok lenni, aki minél több szereppel tud azonosulni, hogy minél szélesebb legyen a palettám, és közben meg mégis hiteles. Tehát, hogy minél többféle embert elő tudjak hívni magamból. Ebből írtam a szakdolgozatomat, hogy a mesék és az álmok felhasználása, tudatos felhasználása a színészi munka során, és ugye ez abból indul ki, mondjuk a meseterápia vagy a meseelemzés, hogy a mesék azok nem a külvilágban történnek, hanem bennünk, az összes szereplő, akitől rettegünk, aki kétszer próbálkozik, tehát a nagy testvér, középső testvér, az mind mi vagyunk, a saját lúzer próbálkozásaink, és akkor a kis hős is, és a királylány is, sőt a sárkány, meg a boszorkány, meg a hétszínű kapanyányi majom, ezek mind bennünk laknak. És ugyanúgy az álom karakterek is, mindenki, az bennünk, a személyiségünknek egy kis komplexusa, akivel ha már benned van, tehát már benned megjelenik, és el tudod képzelni, akkor ez a színész útja, hogy akkor el is tudsz hozzá jutni, és el is tudod játszani. Egyszer a Tóth Jocó mondta valamelyik elakadt színésznek, ez egy városi legenda, Tóth József, igen, és ő mondta, hogy de most mit izélsz? Hát ez nem olyan bonyolult ez a szakma, hát csak el kell képzelni. És ezzel így bedobta. Végül is csak igen. El kell képzelni? Igen, csak el kell képzelni. Egy fiatal színész, hangsúlyozom, hogy fiatal színész, honnan tudja, hogy jó vagy nem jó? Tehetséges-e vagy sem? Kostya maga nem tudja, hogy milyen, amikor egy színész érzi, hogy borzalmasan játszik. Jó, de ha most nem idéz, hanem önmagát adja. Azt lehet, hogy nem érzi az ember, hogy na, ma jó voltam, és az nem biztos, hogy igaz, de azt, hogy rossz volt, azt fixen érzi az ember szerintem. De akkor maga például nem is tudja, hogy jó színész vagy, nem? Még ott tart? Én azt tudom, hogy mikor vagyok rossz, és akkor nekem mondhat bárki bármit. Én azt tudom, hogy én ebben borzalmas vagyok. De hát igen, tehát ezt mondja a Nyina, amit idéztem, hogy érzi az ember, hogy borzalmas, hogy nem tudja, hova tegye a kezét, nem tudja, tehát nincs ott az agya, nem az van, hogy az elején beindít egy ilyen sínt, és tehát, ezt szoktam mondani, hogy olyan a próbafolyamat, hogy felépítünk egy sínt, amin az előadáson csak be kell lökni a mozdonyt, és ha ügyes vagy, akkor azon magától végigmegy, hogyha nem történik valami nagy vonatbaleset, hogy valaki balról bejön. És nem várt módon. Igen. Vagy mit tudom én, kifogy a benzin, mert éppen harmadik napja nem aludtál. Tehát, hogy igen, nincs benzines vonat, ugye? Oda akarok csak kiukadni ilyen körülményesen, hogy mi az önképe. Mit gondol magáról, mint színészről? Hol tart Sodró Eliza? Hát most egy kicsit azt érzem, hogy most ásnék valami más irányba is. Tehát, hogy most már nagyon sok mindent játszottam, nagyon sokfélét, nagyon sokfajta szerepet, olyat is, ami látszólag közel áll a személyiségemhez, tehát inkább a kinézetemhez van valami köze, és ezért nagyon nagy meló volt bennem áttörni a gátakat, és azonosulni ezzel a szerencsétlennel, és félretenni a saját ítéletemet. De ez is egy érdekes, hogy amilyen fajta embert elítélek, azt nem tudom eljátszani. Tehát ha én lenézem nem tudom én, a butalibákat, akkor nem tudok butaliba lenni hitelesen. Igen, az egy olyan gát bennem, hogy akit lenéz, vagy akit erkölcsileg elítél, igen, azt nem tudja eljátszani? Igen. Hát milyen színész maga? Hát ilyen. Lehet, hogy ez a védjegyem. Megtaláltuk itt. Nagy nehezen, addig ástunk, még meg nem találtuk. Na de ott van az Egy piaci nap című darab, ugye? A Radnótin megy még mindig. Én láttam körülbelül 1,5-2 évvel ezelőtt. Hát abban maga nagyon ellenszenves figurát játszik. Akkor azzal hogyan tudott azonosulni? Igen, az egy nagyon komoly kutatómunka volt magamban, hogy vajon bennem van-e olyan, hogy elönti az agyamat a lila köd, és akár emberhalál okozására is képes volnék, és bizony be kellett látnom, hogy én is ember vagyok, és igen, el tudok jutni, el tudom magam juttatni valahogy erre a szintre. Az egy nagyon... Mégiscsak el tudja játszani, csak legfeljebb nagy távolságot tart önmaga meg a szerep között. Igen, tehát, hogy amikor én mondjuk így emberként, vagy morálisan megnyilatkozom valakiről, akkor, tehát mondjuk például a Tarcsai Sárát nem tartom egy követendő példának, akit a Piaci Napban játszom, nem tartom egy jó embernek, de valamiért, amikor mondjuk
levonulok a kis elmémbe, és elkezdek beszélgetni ezzel a szereppel, és interjúztatom, akkor egy idő után elkezdek közeledni is hozzá, és megértem az ő fájdalmát, vagy az ő elkeseredettségét, az ő, nem tudom, intellektualitásának a totális hiányát, tehát, hogy és egyszerűen közel kerülök hozzá, és magamba tudom fogadni. Egyszer Truffaut azt mondta, amikor az Utolsó metró című filmről kérdezték, hogy a holokausztnak az a tanulsága, hogy egyszer mindannyian deportálhatunk másokat, ezért nem szabad ezt elfelejteni. Tehát, hogy mindenkiben ott van az, érti, nem kell elmagyarázzam, látom a szemén. Persze. Nem, csak megrendültem. Nagyon sok olyan, nem sok, de hogy 2 nagyon komoly munkám volt, amiben a holokauszttal foglalkoztunk, és elég mélyen beleástam magam ebbe a témába is. Mindig ezt csinálja? Tehát ha kap egy szerepet, akkor belássa magát? Hát ezért is gondolom magam kicsit műveletlennek, vagy szakbarbárnak, és ezzel próbálom a műveltségemet tágítani, hogy amikor jön egy feladat, akkor viszont annak kapcsán mindenféle dolgokat megnézek. Tehát történeti hátteret, szociológiai hátteret, tehát ezekbe így szeretem magam belemártogatni. Lényegében én egy kicsit sajnálom, hogy az érettségivel véget ért az én elmém pallérozása és a tanítatásom, és azért valamennyire, tehát hogy akkor ezt választottam a színházat tanítómesteremül, hogy amit kapok feladatot, abban a témában próbálom magam legalább középszintig kiokosítani. Másik kérdés, a külsőre vonatkozik. Szépnek kell lenni egy színésznek, pláne egy színésznőnek? Miből építkezik? A szépségből, vagy inkább az átlagosságból? Én teljesen tisztelem azokat a színésznőket, akik teljesen hitelesek, és mindig ugyanolyan karaktereket játszanak, vagy akik egy jelenségek. Én nem tudnám megtenni magammal, hogy én a hétköznapi életben dívaként létezzek, és annyi időt meg energiát fordítsak a kinézetemre, hogy az tényleg elvegye mástól az időt. Ez borzasztóan fárasztó volna, és soha nem voltam ilyen. Viszont az meg nagyon érdekel, hogy tudok átalakulni egy szereppé, tehát hogy tudom totálisan átváltoztatni magamat ahhoz, hogy valaki más legyek. Tehát én azt gondolom, hogy ilyen bármilyennek kell tudni lenni. De hogy van a maga külsejével? És a maga külsejének a színészi szakmára való alkalmazhatóságával? Szerintem nekem nagyon szerencsés alkatom van. Tehát én szoktam magam visszanézni filmen, és van, hogy írtóronda vagyok, tehát látom magam, hogy Jézusom, de csúnya. Az egy kicsit baj, amikor szépnek kéne lennem, és írtóronda vagyok, tehát az ott nem akkor valami... az életben, vagy a valóságban. De azért szép se, tehát hogy így valahol a 2 között én ezt elfogadtam, és ebből élek. Hogy hol ilyen, hol olyan? Igen. Én egy kicsit azt érzem, hogy a humor konzerválja legjobban a színésznőket. Tehát azok a színésznők, akiknek marha jó humora van, ők bármeddig nagyon jó szerepeket fognak kapni. De ez egy adottság, ez nem tanulható. Azért pallírozható. Na most szerintem, illetve a szakirodalom szerint is 2 színész létezik. Az egyik, aki minden szerepében hoz egy újat, de nem lehet ráismerni. Tökéletes, de mégsem a személyiség jegyei ütköznek ki a szerepen. A másik, aki akármit csinál is, és az is nagyon jól alakít, de a személyisége annyira átjön, hogy mindig előbb a színésznőt látom, és utána csak a szerepet. Maga szerint melyik az érvényesebb? Az én számomra, ami izgalmas ebben a szakmában, az, hogy bármivé át tudjak alakulni. Tehát ne a Sodró Eliza jöjjön elő a szerepben, hanem először a szerep, és majd csak utána nézzék meg, hogy ki volt ez a Sodró Eliza. Igen, ezt a szerelmem most már vőlegényem. El van jegyezve? Igen. Csillogtatom, mindig így dobálom a kezemet, hogy csillogjon. Szóval ő mondta, hogy nekik mondta Marton László, hogy Ő is színész ezek szerint, igen, a szerelme? Igen, hogy sosem nézhetem le annyira a szerepemet, hogy azt gondoljam, hogy csak annyit tud, mint én. Nagyon jó mondat. Igen, és ez szerintem brilliáns. Azért van 1-2 ilyen jó mondat, amit ugye az ember elpakol magába, és akkor időnként meditálgat rajta, és előjönnek bizonyos árnyalatai ennek a mondatnak. Na most miután itt
száldos, és tényleg alig bírom követni, ezt pozitív értelemben mondom, vissza ne fogódjon. Ugyanakkor érdekes, hogy miket olvasok, amit egyébként önnyilatkozott, az elmúlt években adott szakmai nyilatkozatait elnézve, az a benyomása támadhat az embernek, hogy már-már szégyellős, szemérmes ember, kvázi ilyen antiszínész. Na de akkor kérdezem, ha így van, ez a pálya, az hol marad az exhibicionizmus, ami hát nélkülözhetetlen? Nekem az exhibicionizmus az általában menekülés. Tehát, hogy ja, csak ne bántsatok. Inkább itt vagyok, és bohóckodom, meg vicces vagyok, csak ne bántsatok. De mitől fél? Hogy bántanak. Miért bántanak? Mert engem elég sokat bántottak. Gyerekkorában? Igen. Mivel, vagy miért? Én nagyon jó tanuló voltam, én pofátlanul jó tanuló voltam, minden versenyt megnyertem, és ezzel nem vívtam ki az osztályközösség elismerését és tiszteletét, és akkor ettől ugye nagyon magányos voltam, és nem értettem, hogy de hát ez olyan könnyű. Persze ezzel ugye még jobban magamra húztam a haragjukat, de közben a tanárok meg nagyon szerettek, amitől persze meg az osztálytársaim még jobban utáltak, és ez viszont borzasztó érzés, a kiközösítettség érzése, és az, hogy magányos vagyok ebben az egészben, és közben próbáltam, nem tudom, jó fej lenni, segíteni. Igen, a humora nem segített, vagy akkor még nem volt ilyen tetemes? Akkor még nem voltam ebbe bátor. Tehát ahhoz, hogy én tudtam magamról, hogy én erre most tudnék valamit mondani, de nem mertem, mert közben jól nevelt is próbáltam lenni, meg nagyon. Tehát, hogy szerintem az én humoromnak mondjuk egy ilyen alap pillére az, hogy szemtelen vagyok, de már pimasz, de azért még úgy sejtegetem, hogy hol vannak a határaim, vagy a krízis helyzetben megpróbálom elterelni a dolgot, és hogy hát ez semmilyen merszem nem volt. És aztán később, amikor az egyetemen, tehát igazából nekem az volt az első olyan közösség, egyik első, a másik ilyen első közösség, az a Csáky Csillának ez a kis színjátszós csoportja volt, ahol egyenértékű embernek tekintettek engem, se egy csodabogárnak, se egy tőlük rosszabb, vagy náluk jobb embernek. Nagyon nehéz különbözőnek lenni a tömegtől. Nagyon. És amiben belefagyott az a jég, csak ezután kezdett lassan olvadozni magáról, tehát hogy merte vállalni a személyiségét olyannak, amilyen? Igen, meg hát Berlin, ahol ugye tiszta lap, messziről jött ember olyan, amilyen lenni akar, és akkor én ott akkor az ott nagyon szépen elkezdett kiforni, hogy én tulajdonképpen ki vagyok, meg milyen vagyok, és amikor visszajöttem az egyetemre, akkor ott egy olyan jó fej közegbe kerültem, és ezért mondtam, hogy én akkor éreztem azt, hogy na, én hazajöttem, és én ezekkel az emberekkel, és ilyen gondolkodású emberek körében szeretném leélni az életemet, mert én nem akarok többet csodabogár lenni. Berlin az pusztán nyelvtanulás céljából történt? Tehát érettségi után ugye elment egy évre Berlinbe. Dehogy, szerelmes lettem. Ja, de valamelyik újságcikkben az volt, hogy nyelvtanulás céljából ment Berlinbe. Az volt a másodlagos dolog, elsődlegesen szerelmesre. Igen. Uh-huh. És akkor még azzal is kacérkodott, hogy ott lesz színésznő esetleg? Igen, felvételiztem kint az UDK-ra, Universität der Künste. A másodrostáig jutottam legnagyobb meglepetésemre, tehát az esélytelenek teljes nyugalmával indultam, és ettől aztán olyan laza voltam, hogy bementem, és lesöpörtem így. Na, akkor éreztem, hogy na most nagyon jó voltam. Igen, vannak ilyen jelek, amiből az ember érzi. Például van a levegőnek egy nem tudom, egy szaga, vagy egy hangja, tehát amit tényleg lehet érzékszervvel érzékelni, amikor na most ez az a pillanat, amikor megfogtad, most mindenki téged figyel, és te irányítasz. Amit most csinálsz, az mindenkit érdekel. Akkor valószínűleg jó vagy. Amikor az van, hogy akkor valószínűleg senkit nem érdekel, hogy te a következő pillanatban most éppen gyászolod a férjedet, vagy sem. De akkor miért nem jött össze Berlin, hogyha túljutott a második? Mert a másodrostára leesett a tudatomig, hogy ez mekkora para, és ott nagyon rossz voltam. És akkor nem vették föl, azért nem ment, vagy mert meggondolta magát? Nem vettek föl, kiraktak a másodrostán. Ja. De olyan szinten beszél ön németül, hogy akár anyanyelviek is elhiszik, hogy maga egy német? Nem, de Berlinben ez nem így működik. Tehát ott azért Argentínából, Svájcból, Ausztriából, tehát nagyon-nagyon sok, jó, azok nyilván német nyelvterület, de
tehát, hogy több külföldi, elsősorban nem német ajkú tanuló is felvételizett. Egy kicsit még itt az önbizalom kérdéskörét feszegetném, mert azt mondja, az önbizalom megvédi az embert, ha tisztában van vele, hogy színészként és emberként mennyit ér, mit tette az asztalra, akkor könnyebb átvészelni a nehéz helyzeteket. Ezt ön mondta valamikor egy nyilvános beszélgetésen, amikor a színészek közéleti megnyilvánulásairól kérdezték. Na most szerintem ilyesmit csak az mond, de lehet, hogy tévedek, majd maga kiigazít megint, csak akinek nincs önbizalma. Ugyanis akinek van, annak számára az természetes állapot. Ahogy nem mondjuk magunknak, hogy nem tudom én, minden pillanatban levegőt veszünk, ugyanígy az önbizalom az nem olyan dolog, amit az ember folyamatosan mondogat magának. Önbizalom hiányos? Vagy az volt? Hát nekem van önbizalmam, csak nagyon szétszórt vagyok, és néha otthon hagyom. És akkor nincs. Tehát egyébként például, ha fáradt vagyok, akkor nagyon el tud menni, akkor nagyon el tudok keseredni saját magamtól. Most olvastam valamilyen mém oldalon, nagyon hasznos, a mosómedvék 3 tanácsa, hogyha úgy érzed, hogy mindenki utál, akkor aludj egyet. Ha úgy érzed, hogy te utálsz mindenkit, akkor egyél valamit, és ha úgy érzed, hogy utálod magadat, akkor fürödj meg. Ez szerintem csodálatos. Tehát tényleg ez van, hogyha éhes vagyok, tehát onnantól, hogy kimondom, hogy éhes vagyok, 20 perce van a környezetemnek, hogy kaját kerítsem, mielőtt átalakulok. És elkezdünk így kúszni azért, hogy élelemhez jussak. És tényleg, amikor nagyon fáradt vagyok, és nagyon kimerült, akkor nagyon sebezhetővé válok, és mivel ilyen az életvitelem, ezért ez viszonylag gyakran előfordul. De igen, hát ez ugye az egészséges életmód például. Arra ad maga? Tehát az magát jellemzi? Nem, abszolút nem. Nem, hát erről majd egyszer valami életvezetési tanácsadóval beszélnem kell, hogy az a baj, hogy azt se tudom, milyen az egészséges életmód is. Ez például tök jó lenne, hogyha megtanítanák mondjuk általános iskolában a gyerekeknek. Hát de most már minden tele van vele, tehát most már aztán nem lehet lapot úgy kinyitni. Hát ez a baj, most már annyi információ van, hogy már ezt ne egyél, de azt mégis egyél, inkább azt ne egyél, amire eddig azt mondtuk, hogy én teljesen elveszek az űrzavarban, hogy most akkor mit lehet enni, és akkor a végén az ember ott tart, hogy semmit nem szabad enni. Hízékony alkat? Nem, abban nagyon szerencsés vagyok. Mit gondol színészként és emberként? Mennyit ér? Provokatíva módon úgy is kérdezhetném, hogy jobb ember, mint színész, vagy jobb színész, mint ember? Mert voltak szörnyetegek a maga pályán, akik nagyon tehetségesek voltak, és voltak tehetségtelenül nagyon jó emberek. Szerintem emberként mindig törekedni kell arra, hogy jó emberek legyünk. Én nekem nagyon sok gyarlóságom van, tényleg, amikről tudom magamról, hogy ez például, hát ezeknek van nyilván nagyobb része van, amin már dolgoztam, hogy ez ne legyen. Nem akarom így kiadni magam. De ami egy visszatérő gyarlóságom, amiről egyáltalán nem tudok lemondani, sőt, most már integráltam a személyiségembe, és felvállalom, hogy elalvós vagyok, és késős. És ez reggeli késős, de van, hogy délután is annyira be tudok punyani, hogy egyszerűen nem tudok időben elindulni. És ez késik a színházból? És ez, hát nem merek annyira, mert ez fizetős. Ja, fizetős? Igen, de hogy nem, tehát hogy valahogy valószínűleg ez is abból fakad, hogy nincs elég időm saját magamra, és akkor van bennem egy ilyen dacos gyerek, aki nem, ez most az én időm, és most nem fogok elindulni. És hogy ja, húzza a saját idejét, hogy aztán elkéshessen valahonnan. Igen, de ez nekem is rossz, tehát utálok késni, már útközben már jön a pánikroham, de ez is például egy gyarlóságom, hogy be tudok pánikolni attól, hogy kések, mégse tudok tenni ellene, hogy kések. Ez nem lehet, hogy abból adódik, hogy már megengedheti magának? Nem, ez mindig. Az első késésem egy osztálytársam miatt volt általános iskolában, mert nem engedtek engem egyedül menni, hanem félúton laktak ők, oda be kellett mennem, és ők mindig
hárman voltak testvérek, marha sokáig készülődtek. Én már ott álltam kabátban, táskával, mire ők hárman elkészültek, csak ők kellett, hogy átkísérjenek a 2 zebrán. És ezért velük mondjuk egy héten olyan 3-szor elkéstem, és egyszer csak Gabi néni engem, az éltanulót kihívott, és beírt egy késést. És onnantól megbélyegeztek. És onnantól már engem nem érdekelt az, hogy én... Azóta alkalmazkodik. Igen. Ez egyébként biztos, hogy pszichésen nagyon-nagyon rossz. Tehát én akkor nagyon sírtam. Mert igazságtalanság volt, mert nem én késtem, én fölkeltem, én végig szenvedtem a reggelt, és Gabi néni egyáltalán nem vette figyelembe. És akkor úgy átálltam a sötét oldalra. Szóval ez mondjuk az egyik negatív tulajdonsága aztán? Igen. A másik ez a szélsőségességem. Tehát, hogy olyan szélsőségesen nem bírom az igazságtalanságot, és annyira alacsonyan van az igazságérzetemnek az inger küszöbe, hogy amikor valami ilyen dolgot észlelek, akkor iszonyatosan fel tudom húzni magam. És ugyan nem teszek kárt senkiben, legfeljebb magamban, tehát ezek inkább egy ilyen önpusztító jellegű dolgok, de kívülről ezt iszonyat ijesztő észlelni. Ön ezzel magyarázza például azt, hogy bekapcsolódik gyakran közéleti ügyekbe? Tehát, hogy az igazságérzetét kikezdik ezek, és akkor magának meg kell szólalni? Igen, hát a világról alkotott képem kezd összeomlani, hogyha ezeknek a dolgoknak, meg ezeknek az embereknek a fejével kényszerülök gondolkodni. Igen. Ez érdekes dolog, mert mondjuk a maga generáció, hogy mondjak még egy rosszat, azért általában apolitikus és a kibekkelésre játszik, kivéve az utóbbi 1-1,5 évben, amikor ezt vissza kellett vonnom, ezt a véleményemet, mert a helyzet úgy hozta, hogy azért nagyon tetemes módon belekapcsolódtak egy kultúrharcba. Hát... Ön szinte a kezdettől ott volt a front első vonalában. Nem mondta valaki, hogy egy ilyen sokra hivatott színésznőnek kockázatos ilyen módon közéleti szerepet vállalni, hogy rögtön le is teszi a garast valami mellett, valami ellenében? Én a szakmaiság mellett tettem le a garast az első pillanattól fogva, és tehát, hogy ez így van, ezt én vállalom, és azt is gondolom, hogy ha már így, hogy mitől apolitikus szerintem a mi generációnk, attól, hogy egyrészt beleszületett a jóba, tehát, hogy én mondjuk és a környezetemben élő fiatalok is, azért nem éltük meg rosszul a 90-es éveket. Ezt nem tudom, nem olvastam erről szélesebb társadalmi kutatást, de hogy valahogy nem kellett politikával intenzíven foglalkozni, mert az úgy megoldotta magát, és az ember foglalkozhatott a saját dolgával, a saját vágyaival, meg azzal, ami őt valóban érdekelte. És ez most oda vezetett, hogy most már nem tudsz nem foglalkozni vele, mert pillanatokon belül kitör a valamelyik világégés a sok közül, amik most fenyegetnek. Tehát most bármelyik, akár a klímakatasztrófát mondhatom, akár a polgárháborúkat, akár tehát, hogy valamelyik ki fog törni ezek közül, és ezért egyszerűen nem engedhetem meg magamnak, például az utóbbi 1-1,5 évben, hogy ne kövessem a közéleti témákat, és próbáljak ebben kikupálódni, és érvényes, összetett véleményt alkotni. Miközben magamban. azt mondja, hogy nem érdekli a közélet, tehát ugyanakkor most is, amiről beszél, meg általában véve a megnyilvánulásaiból, nem ez jön le? Igen, tehát hogy nem az, hogy nem érdekel, hanem iszonyatosan lemerít. Tehát, hogy most már volt is egy ilyen, nem, hogy közélet túltengés, tehát már állandóan ez ment a fejembe, iszonyatosan frusztrált, állandóan így volt ma a szám, tehát fizikailag megjelent rajtam, mert egyszerűen nem tud az ember tenni ellene, csak érzi, hogy baj van, egy ilyen tehetetlen szorongó dű van, ami aztán később valamilyen betegséget fog okozni, és ácsi. Tehát akkor meg kell határozni, hogy egy nap mennyi közéletet vihetek be magamban, mennyit az ember még letekeri ezt magában adott pillanatban, ha telítődött? Hát azért ez nem így van. Hát én valahogy tartok szünnapot, hogy ma egyáltalán nem olvasok ilyen jellegű cikkeket, nem bírom tovább, és nem tudok állandóan ezen gondolkodni. Szeretnék most valami mást észrevenni, a napsütést, vagy valamit, aminek semmi köze ehhez a közélethez, hanem aminek a természethez, vagy a világhoz van valami köze. Egy nyugodtabb pillanatában azt nem gondolta végig, hogy mit nyerhet és mit veszíthet azzal, hogy a hatalom bajuszát ráncigálja a különböző megnyilvánulásaival? Hát én maximum azt veszíthetem, hogy ellehetetlenítenek, de hát ha nem állok ki
előbb-utóbb akkor is ellehetetlenítenek. Másik oldalról meg azt veszítem, hogy emberileg nem fogok tudni tükörbe nézni. Tehát, hogy szerintem most már átléptük azt a határt, vagy én legalábbis átléptem azt a határt, amikor az van, hogy itt még ráérünk arra még, hogy 10 millió patópáló országa legyünk, mert tehát, hogy nem... Amikor a holokauszttal foglalkoztunk, és nem akarom most összemosni ezt a két dolgot, de mindig ezen gondolkodtam, hogy mi volt az a pont, és miért nem szólaltatok meg? Tehát, hogy nem vettétek észre, hogy ez hova fog vezetni? Tehát ez nem az volt, hogy előállt egy ötlettel, hogy hoppá, holnaptól csináljuk ezt a deportálást, hanem előtte ennek volt egy hosszú beltetése, tehát meg volt ennek ágyazva ennek a dolognak, amikor ez a kis vonat most már szépen el tudott indulni. És hogy én most azt érzem, hogy ácsi, kondítsuk meg a vészharangot, mert most valami nagyon-nagyon rossz irányba megyünk. És tényleg én nem szeretném, hogyha a gyerekem vagy az unokám szégyenkezne miattam, hogy én akkor nem tettem semmit, és ültem a babérjaimon. És ha ennek az az ára, hogy én nem lehetek színész többet, én akkor is színész leszek. Tehát, hogyha tényleg nekem nem kell a Kossuth díj, meg a nem tudom én mi. Persze jó lenne jól élni, meg jobb egzisztenciális helyzetet kialakítani magam körül, de mivel engem a játék érdekelt mindig, ezért én a színészi örömömet a karantén alatt is meg tudtam találni, hogy azzal, hogy gyerekekkel játszottam. És ugyanolyan boldogságot, meg átalakulást nyújtott, mint amikor most a színpadon alakulok át. Az egyik legnagyobb hullámokat verő akciója volt, amikor egy igen jól megfogalmazott levélben kérte a színház életet úgy általában, de akkor éppen a Színház és Filmművészeti Egyetemet bekebelező Vidnyánszky Attilát, egykori mesterét tulajdonképpen Kaposvárról, hogy gondolját még egyszer milyen szerepet vállal, és térjen vissza egykori progresszívebb önmagához. Mennyi idő alatt született a gondolat önben, hogy ebben a tónusban és ebben a formában szólítja meg őt, mint ahogy a nyílt levélben tette? Vidnyánszky Attiláról azóta gondolkozom, hogy elfoglalta a mi egyetemünket, a Kaposvári Egyetemet. Tehát ez évek óta gondolok én rá így, meg úgy, meg amúgy. Ja, mert amikor még maga oda jár, csak azok kedvére, igen, nem tudják a történetet, akkor egyszer csak őt kinevezték, kisöpörte a tanári kar felét, vagy talán még többet, és a saját embereivel teletelepítette. Tehát egyszer ez már lejátszódott csak kaposvári kisebb keretek között, ugye? Igen. És ez arra az időszakra esett, amikor ön ott tanult. Igen, és a mi osztályunknak a képzése az nem lett biztosítva. Tehát gyakorlatilag, ha ezt számszerűsítjük, akkor nagyon sok pénz ellóg nekem. Tehát, hogy tényleg... Miért? Ez hogy függ össze a pénzzel? Hát mert az államilag finanszírozott éveimet ő ellopta. Én azokat az éveket simán elhasználhattam volna másra, színháztudomány szakra, vagy nem tudom én mire, hiszen nem volt képzésem, hanem én magamnak oldottam meg a képzésemet azzal... 2 éven át ott nem volt képzés? Igen. Tehát az 5. év az valóban a szakmai gyakorlat szokott lenni, de még akkor is vannak elméleti órák. Ehhez képest én ugye már 4. évben Szombathelyre kerültem, és azért mondom, hogy... A színházba, igen, mert hogy nem volt az egyetemen már képzésük? Mert már nem volt, aki tanítson. Vagy aki volt, akit odahozott, az borzalmas volt. Igen, tehát hogy igen. Na de ehhez képest nagyon szeretetteljes hangú levelet írt nyilvánosan. Akkor én bennem még az volt, hogy nem ismerem ezt az embert, és hogy miért kéne az első perctől kezdve gyűlölni őt, tehát hogy miért nem hallgatjuk meg, hogy mit akar, ki lehetne próbálni, és valóban, amikor az ember 4 szem közt találkozik vele, akkor tulajdonképpen egy szimpatikus embernek a benyomását kelti, aki tényleg beáll futballozni a fiúkkal, nagyon, tehát hogy egy ilyen kedves, atyáskodó apafigura. És Papának is szólítja ebben a hát levélben. Igen, ezért, mert csomószor eszembe jutott róla a saját apukám is, és valahogy így is viszonyult, tehát szerintem így is szereti, hogyha viszonyulnak hozzá, hogy őt egy ilyen tekintélynek tekintsék. Tehát azért vele például nem lehet úgy szemtelenkedni, vagy tehát ott van egy ilyen... Én azt érzem, hogy van egy ilyen furcsa emelkedettség az ő lényében, és közben meg, amikor ő viszont nyit az ember felé, akkor azért úgy lehet
tőle tanulni dolgokat. Tehát nekem nem volt ő konkrétan tanárom, hanem ő egy workshopot tartott, vagy egy kurzust, nevezzük így, inkább workshopnak mondanám, ami viszont fantasztikus volt. Tehát én ott nagyon-nagyon jól éreztem magam, nagyon jó gyakorlatokat csináltunk, csak közben mégis ott volt ez a diszkomfort érzés az emberben, hogy de akkor miért alakítja át most így? Tehát nagyon lassan, azért nem rögtön rúgták ki a tanárainkat, hanem ilyen Kaposváron. Igen. Egy ideig úgy tűnt, hogy lesz együttműködés. És akkor én azt éreztem, hogy lehet, hogy akkor a mi tanáraink is felelősek azért, hogy ez az egész így alakult. De most már az időtávlatából már látom, hogy vele nagyon nehéz együttműködni. Mert ő, ha valamit nem tud szép szóval megoldani, akkor megoldja hatalomból. És akkor balra húz a Tinderen, és késztelen vagy. Te többet nem tanítasz ott. Vagy nincs képzésetek, akkor bocs. És hogy ezek így, tehát az is minden tette erről árulkodik, ahogy a Nemzetiben hirtelen az összes darabot levette repertoárról. Tehát amikor átvette Alföldi Róberttől. Hát ilyet is persze szíve joga valakinek levenni egy új igazgatónak egy darabot, de ott mindent tövestül kitépni, és az annyira, nem tudom, tehát ez nekem nem szimpatikus. Én azt érzem, hogy nagyon mély tisztelet volt bennem, amikor ezt a levelet megfogalmaztam, az muszáj, hogy az a hang nem benne legyen, viszont a kritikát azt meg kell fogalmazni. És tehát, hogy azt nem lehet, hogy én nem mondom el mondjuk nincs ilyen helyzet, de hogy az alkoholista apámnak, hogy ne így áll. Tehát az nem lehet, hogy én nem próbálok meg tenni azért az emberért. És akkor még egy ilyen kötődést is éreztem, mert hiszen egy szakma vagyunk, könyörgöm. Tehát, hogy nekem kötelességem megmondani ennek az embernek, hogy mit csinál rosszul. És szerintem azt csinálja rosszul, ezt változatlanul tartom, de most már nem fog ebből kigyógyulni, hogy nem beszél emberekkel. Tehát, hogy csak a saját köre van körülötte. És ezért most már vagy olyanok vannak körülötte, akik haszonszerzésből azt mondják, amit hallani akar, vagy olyanok, akik kisebb vagy nagyobb félelemből inkább nem mondják meg, amit nem akar hallani. És ez totálisan eltorzítja a valóságérzékelést, szerintem. Ezzel nem csak ő van így, a politika frontján sokan így működnek. A kérdés az volt, hogy mennyi idő alatt született meg a gondolat, és ezt még meg akarom toldani egy másikkal. Nagyon érdekes volt, amit mondott. Mennyi időbe tellett ilyen hatásosan és jól megfogalmazni ezt a levelet? Tehát akkor mennyi idő alatt ez a levél, ennek egyes részletei a fejemben már szerintem 6 éve íródtak, és igazából leültem olyan este 7-kor, és hajnal 3-ra kiírtam magamból. Igazából ilyenkor már csak le kell írni, ami bent van, össze kell szerkeszteni, egy jó dramaturg, ugye az én nem voltam, meg kellett volna belőle húzni, hiszen nem hosszú, de a végére már nagyon fáradt voltam, mert hajnal 3-ra már csak az volt bennem, hogy érjek a végére. És még, és akkor egyszer csak, tehát át se olvastam, hanem úgy volt, hogy menjen, mert annyira elfáradtam a munkában. Gondolt arra, hogy ez hosszú időre az ön pályafutásához egyfajta előjelet rak? Én mondom, egy szorongó típusú ember vagyok, nagyon sokat rágódom, és hogy azzal szeretnék példaként szolgálni, hogy merjétek mondani ti is, mert ha nem mondjuk, akkor sose fog kiderülni. Tehát én nem akartam magamat egy ilyen hősként. Tehát, hogy én hátra néz, maga mögé néz, lát még ott valakit? Igen. Szerintem nagyon-nagyon sok, nagyon bátor megszólalás volt, főleg az egyetemfoglalás kapcsán. Azt is kérdezni akarom, hogy kapott erre akkor vagy azóta választ a címzettől? Közvetve megtudtam, hogy mi erről a véleménye. Semmi nem ment be abból, amit én gondoltam, hogy esetleg megérintheti a szívét, vagy bármiét, tehát totálisan egy ilyen, mit tudom én, hogy milyen szóval illethet, valami libernyák vinnyogásnak gondolja, és hogy ha ő rajta múlna, akkor én... Már hogy nem lenne a pályán? Azt nem tudom, de hogy ő nem szeretné, hogy ez egy precedens legyen, és hogy ezt mások kövessék. Ő ezt nagyon nem szeretné, hogy ez egy követendő példa legyen. De hát ez egyfajta fenyegetés, vagy fenyegetettség, nem?
Én mondom, a fenyegetettség részét azt nem annyira így élem meg, mert az egész szakmánk van fenyegetve. Tehát, hogy sokkal nagyobb a tét, mint én, vagy az én sorsom. Inkább a csalódottság. Tehát valószínűleg még mindig táplálok iránta ilyen érzelmi szálakat. Ugyanakkor azt is mondja, hogy sokat tépelődik, megpróbálja megérteni mindig azokat, talán itt most utalt is erre, akikkel szinte soha semmiben nem értett egyet, mert mi van, ha a másiknak van igaza. Ó, igen. Ez egy visszatérő ilyen meditáció, a lapos földhívők álláspontja. Ezt hogy érti? Hát, hogy azon szoktam morfondírozni, hogy mi van, ha nekik van igazuk. Hát sose láttam. Tehát, hogy soha nem láttam, hogy a föld gömbölyű, nem ültem űrhajóba. Hát lehet, hogy azért mennek ki ezek a gazdag emberek, mert ők is ezen gondolkodnak, hogy megnézzék a saját szemükkel, hogy gömbölyű-e. De persze nem, tehát aztán elolvasok tudományosabb cikkeket, amit mondjuk én is megértek erről a témáról, és akkor megnyugszom, hogy jó van, gömbölyű. A személyes sorsa alakulásában érzett bármiféle változást a levél meg a közéleti szereplések óta? Tehát elmaradt felkéréseket, visszamondott meghívásokat? Az én pályám elé való az én morális vagy erkölcsi értékem a színészi pályám elé. Én színészként szeretek lenni, és igazából nem érdekel az, hogyha az én pályám adott esetben ellehetetlenül. Le tudna mondani ezek szerint a színészetről? A színészetről nem tudnék lemondani, de arról nem is mondanék le. Erről a sikerszéria részéről, erről le tudnék mondani. De ha mégis úgy alakulna, mi más tudna csinálni? Mihez volna kedve? Gyerekekkel foglalkoznék. Most nagyon meg fog sértődni az öcsém, mert ő óvóbácsiként végzett, és most azt érzi, hogy... óvóbácsi? Igen, az egyik a háromból. És ilyenkor azt érzi, hogy persze, ide jövök, azt ő kitalálja végre, hogy mit szeretne csinálni, meg megtalálja a tutit, aztán jövök én, hogy akkor... Elorrozza előre ezt a pályát. Igen, ő egyébként jobb, sokkal jobban bánik a gyerekekkel, mint én, sokkal nagyobb tehetsége van hozzá, de azt érzem, hogy szerintem még akár együtt is tudnánk működni. Az egykor zöldségesként működött édesapja, annak idején, hogy olvastam, besokkalt a túlzottnak vélt adóvegzatúrától, és bármilyen furcsa, bár mondjuk most már magát hallgatva semmi nem meglepő, vándorcirkuszosnak állt, illetve jurtába költözött, és már nomádként élt. Képes lenne például az apja példáját követni a tekintetben? Hát én nagyon szimpatikus számomra a vidéki élet, tehát én azt is tudom vizionálni magamnak, hogy egy kis faluban, egy kis házban, a jurta lakást az nem, de az nagyon durva lemondásokkal jár, legalábbis úgy, ahogy és nagyon sok kreativitást kíván, ami nekem annyi nincsen ebben a mókolásban, mint neki. Tehát én előbb feladom, ő meg hiper-szuper technológiákat talál ki. De azt, hogy egy kis parasztházban, hogy legyen egy kis konyhakertem, hogy legyenek kedves szomszédaim, egy jó közösség, ahol élek, ahol sok gyerek van, hát azt abszolút tudnám, azt az életet. És akkor biztos csinálnék színjátszót a gyerekeknek, hát ott csodálatos, nagyon jól lehet velük Csak kutatni. miből élne meg? Mi lenne a bevétele? Hát nem olyan drága azért nem? Az élet. Nem, mert ott segítenek egymásnak az emberek. Tényleg. Édesapám most egy ilyen faluban él, nem mondom meg a nevét, mert akkor mindenki oda költözik, de hogy tényleg ott azért úgy ki lehet jönni szűken. Tehát, hogy szűkebb keretekből, mint itt. És ilyen jó értelemben véve bolondos család a maguké? Tehát az édesapja hol vándorcirkuszosnak áll, hol pedig jurtába költözik. Édesapám az teljesen bolond. Nem ezt mondtam. De hát úgy is hívjuk, hogy a papasz. Igen? Igen, azért ráragadt anyámra a mamász. Tehát, hogy ez valahogy most így lett, hogy a papasz meg a mamász. Ők ugye külön élnek. És hát igen, édesapám az egy nagy kalandor. Kire hasonlít maga? Hát... Nem külsőleg, hanem inkább... Igen, de vegyes vagyok. Anyukám ez a szorongós. Igen. Tehát ezt most már többetszer csinálom. Nyomja akkor följebb, vagy jól esik. És ő az, aki így jobban be tud feszülni dolgoktól, de nagyon sok mindenen nevet, nagyon nyílt szívű. Igen, és nagyon alázatos, és nagyon szorgalmas, és dolgos,
és ő viszont jól kezeli a pénzt, amit apukám nem annyira. Apukám meg egy hiperkreatív művészlélek, aki tehetségesen rajzol, tehetségesen ír verset, és mókmester mellette. Tehát tényleg 2, nem tudom, drótból bármit létre tud hozni. Nagyon. De úgy érzem, hogy akármennyire is szétmentek, egy darabig ez egy nagyon jókedélyű, harmonikus család volt, vagy ez tévedés? Ez tévedés. Igen? Igen, én válláspárti vagyok, ami nem megy, azt nem kell erőltetni. Jó, hogy egy idő után ezt mondja, de egy darabig sem ment ez soha, mióta visszaemlékszik a gyerekkorára? Az nagyon érdekes, hogy egyszer egy ilyen nagyon fáradt testén feküdtem, és nagyon bánatos voltam, nyilván valami szerelmi bánat, és azt kértem el alvás előtt, hogy könyörgöm, menjünk oda-vissza, ahol még jó volt. És aznap Lechről álmodtam, ami egy kicsi osztrák falu, és én olyan 4-5 éves koromban voltunk ott, és nyaraltunk ott. Ez ugye 2 öcsémre borzasztó, de honestálom, mert ők akkor még nem voltak. De hogy aztán elmeséltem ezt édesapámnak, és mondta, hogy igen, akkor még tényleg minden jó volt. És hogy valami privát szférát is érintsük, miként viszonyul a színésznőkörök dilemmájához? Ugye 31 éves, jöhet-e a gyerek, és ha igen, mikor? Abszolút. Most igen. Ugye előállt a Baby Boom a Radnóti Színházban. Igen? Igen, mert hát Lovas Rozinak, Martinovics Dorinának, illetve Lesti Kingának, aki a fodrászunk, mindhármuknak kisbabája született. Rozinak most már a második jön, pedig elvileg én jöttem volna a sorban, de beelőzött. Nem szeretném 40 évesen szülni az első gyermekemet. És nem ítélem el azt, aki esetleg így tesz, csak tehát én magamnak egy másik életet képzelek. És a gyereknevelés logisztikáját hogyan képzeli? Az a típusú anya lesz, aki visszavonul, és évekig csak a gyereknek, vagy mondjuk a gyermeknek érés mellett azért inkább valamiféle ilyen családi kooperációt képzelne, tehát hogy azért a gyereket inkább a szülei, az édesanyja vagy az édesapja gondozza, vagy a harmadik, hogy mindig mindenhova magával viszi, de nem mond le közben a munkáról. Én inkább azt szeretném, hogy otthon maradok. Tehát szerintem nekem hatalmas flash lesz ez a dolog, ez a babázás. Én nagyon sokat vagyok gyerekek közelében. Én vagyok az első unoka a Sodró részen, tehát hogy mindig voltak nálam kisebb unokatestvérek, akikkel hát végül is már ilyen, amióta az eszemet tudom, én vagyok az irányító, meg a pót mami, vagy a főnök, a banda vezér, és hogy ez szerintem tényleg így megy nekem, és amit imádok még az, amikor még a gyerekek nincsenek tudatuknál, és folyamatos extázisban vannak, hogy pohár, hogy ezt így megfogja, hogy érzi, hogy kemény, hogy földhöz vágja, amikor már ugye közbe kell lépni, mert hogy szerintem... És azt gondolja, hogy anyaként is fogja ezt élvezni? Igen, nagyon. Igen? És hát én szerintem nagyon vicces leszek anyaként. Hát abban biztos vagyok. És hogy tényleg szerintem egyébként 3 éves korig a gyereknevelés az arról szól, hogy akarata ellenére életben tartsd. Tehát tényleg mindent megtesznek azért, hogy magukra rántsák, hogy belenyúljanak, és ezért is vizionálom inkább magamnak azt, hogy valahova vidékre, mert ott egy kicsit könnyebb ez az életben tartás, mint idebent. És csak is kipróbált, bevált kapcsolatban vállalna a gyereket, vagy akár ettől függetlenül is? Bár most már vőlegénye van. Hát persze, hát őt kerestem. Hát jó hosszan kerestem. Hát, hogy igen, de nem. Tehát teljesen klasszikus nemzeti családmodellt képzelek el magamnak. Az mit jelent? Hát amit most képzel el a kormányon lévő párt. Azaz? Hány gyerek? Hát a család az család, apa, anya, gyerek, legalább 3, akkor már csak is van. De hogy nem tudom, azért nekem úgy a 2, azzal is már megelégszem, de szerintem a 3. az már az a becsúszós. Nálunk is az volt, aki nem lett tervezve, de jó. Önmagára nézve kötelezőnek érzi, hogy egy nőnek mindenképpen dolga az, hogy gyereket szüljen? Nem, de nekem annyira jó volt a gyerekkoromat megélni, hogy én nagyon szeretnék gyereket. És tényleg én örülnék a 3-nak is. De tehát nem önmagamra nézve, hanem ez is egy olyan tudás bennem, amit mondtam, hogy én tudtam, hogy én színésznő leszek. Tehát, hogy én tudom, hogy én anya akarok lenni. Én ezt nagyon szeretném. És közben meg azt gondolom, hogy ezt mindenkinek a saját szuverén joga eldönteni magáról, hogy ő ezt vállalja-e.
Sőt, az öcsém, aki ugye Ufó bácsi, és ezt majd lehet, hogy kivágják, de ő azt is mondta, hogy ő kötelező tanfolyamhoz kötni a gyerekvállalást. Magára gondolva mondta ezt, hogy Nem, azért, mert annyi gyereket lát, akiknek a szüleinek fogalma nincsen arról, hogy kell egy gyerekkel bánni, és hogy kell egy gyereket kezelni. Hát én régóta azt mondom, hogy életegyetemet kéne nyitni, mert az embereknek pont az alapfogalmakhoz nincsen semmilyen viszonyuk. Igen. Tehát szeretni, kapcsolatot fenntartani, a kapcsolatért dolgozni, gyereket nevelni, kritikus helyzetben mit teszünk, szóval valahogy ez marad el az egész fejlődés történetünkből, ez kimarad az iskolákból és mindenhonnan. Nem? Igen, pont igen. A legfontosabb dolgok. És hát ráadásul az elmúlt x év technikai fejlődése az olyan szintű parákat hozott be, hogy régen, amíg még falun éltek az emberek, vagy városokban, de akkor is jobban, könnyebben hagyományozódott a családi hagyomány. Most már ez nincsen, van egy ilyen globális, folyamatos információbomba, ami a szülőket is ugyanúgy állandóan kiüti, mint ahogy a gyerekeket is. Ez nagyon nehéz, és a szülők sem tudnak ehhez adaptálódni, és a gyerekeiket sem tudják ebben az egész helyzetben elhelyezni. És hát mindegy, erről magából jó anya lesz? Jó anya lesz, azt hiszem, ugye? Azért izgulok, hogy bevegyem ezt a kanyart. Hát szerintem maga tudatos is, meg ösztönös is. Tehát magyarul nagyon fog készülni, de azért az erejében van az anyaság, ha valaki ennyire elementárisan akar anyává válni, nem? Remélem. Egy pályatársnője minap bejelentette, hogy saját nemű párt választott. Mi a véleménye? Milyen értelme van az ilyesfajta coming out-nak? Miért tartozik a nyilvánosságra? Miért nem kizárólag a privát szféra dolga az, hogy valaki hogyan éli a magánéletét? Én erről azt gondolom, hogy amíg én itt elmondogathatom és csillogtathatom a vőlegényemtől kapott szép kis eljegyzési gyűrűmet, és ugye ebből ki is derül, hogy én egy heteroszexuális kapcsolatban élek, addig ő miért nem beszélhetne a saját szerelméről, aki történetesen egy nő. És elég éretnek és elég képzettnek látja a magyar társadalmat, hogy ezt képes annak színvonalán fel is dolgozni? Nem, abszolút nem. Na hát ezért kérdezem. De hát ez a prűdség, ez idővel majd hát, ha már nem érdekli majd annyira a társadalmat, hogy jó, oké, tehát hogy ez nem lesz egy nagy boom. Nem csak úgy by the way megemlítheti, és nem az lesz, hogy hú. Hát ez nagyon zavar engem. Igen? Igen, mert azért én átmentem egy hosszú folyamaton ezzel kapcsolatban. Tehát, hogy én nem tudtam, hogy mi az a homoszexualitás, nagyon sokáig rémlegendákat hallottam róla, tehát nem volt ilyen fajta érzékenyítés az én gyerekkoromban. És aztán bekerültem egy budapesti közegbe, ahol lett egy homoszexuális osztálytársam, és én heteróként egyáltalán nem tudtam, hogy viszonyuljak ehhez. Nem akartam utálni, de nem akartam viszonyogni, tehát hogy nem tudtam, hogy kapcsolódjak hozzá. És akkor szépen lassan egyre több ismerősömről derült ez ki. Akkor átestem a ló túloldalára, és egy ilyen kis jente vált belőlem, aki ők is, akkor hozzuk össze őket, és akkor így bemutattam egymásnak őket, és nagyon szomorú voltam, amikor nem jöttek össze. Tehát, hogy nem tudom, mi volt a fejemben, de valószínűleg az, hogy ez valami nagyon különleges, misztikus dolog. És akkor a következő állomás az volt, hogy kimentem Berlinbe, és ott láttam először csókolózó meleg párt az utcán. És az történt, hogy mindenki ment a dolgára körülöttük, és én megálltam, és így tényleg leesett az állam, akkor már 18 éves voltam, és én még ilyet nem láttam. És mint egy ilyen kuriózum, egy ilyen érdekesség egy világban, egy ilyen, és aztán jutottam el arra, hogy Jézusom, de hát ez borzasztó, hogy nálunk ilyet miért nem? Tehát, hogy miért hogy ők bujkálnak? Tehát, hogy akkor kezdődött ez így bennem, nem tudom, érzékenyítődni. És én ezért érzem például fontosnak azt, hogy az iskolákban beszéljenek erről, mert nekem heteroszexuálisként egy csomó frusztrációm származott abból, hogy nekem erről fogalmam nem volt, hogy ez mi. De by the way, ide venném a szexuális felvilágosításnak a fontosságát is, mert borzalom, amilyen szinten most van, és nagyon sok traumától, akár szexuális ragadozótól, akár borzasztó első élménytől meg lehetne óvni a fiatalokat, hogyha ez az iskolában is szóba kerülne. És szerintem az egyik legrosszabb ötlet az, hogy a szülő dolga a szexuális felvilágosítás. Tehát azért annál kínosabb helyzet, az kevés van, mint amikor apád elkezdi ecsetelni, hogy kell szexelni. Tehát az iszonyatos. Az ilyen, ne folytasd, nem akarom. És miért jobb, hogyha egy idegen, egy tanár beszél ugyanerről? Mert az más.
tehát az apádat nem akarod elképzelni soha ilyen helyzetben. Nem. Ez egy gyereknek már az borzasztó. Én például gyűlöltem, hogy csókolóztak. Fúj, tényleg, és ez több gyereknél van, hogy az valami olyan dolog, amit érzi, hogy ő nem kaphat meg. De valaki lerabolja az anyukáját, vagy az apukáját, mindegy, hogy most ugye ez nem függő. És szerintem, tehát, hogy erre nincsenek felkészülve a szülők, hogy ők avassák be a gyerekeiket. De most a Radnóti ifjúsági programban volt Olasz Renátóék rendezték egy olyan műsor, ahol körbe ment egy kislány, és behívta a nézőket, és mindenkitől megkérdezte, hogy mi az a szex? És akkor a nézők, mindenki megpróbálta valahogy elmagyarázni, és mindegyik oltári bukta lett. Tehát, Milyen értelemben lett bukta? Hát, hogy belesült, hogy egy idő után elvörösödött, és belement a méhecskékbe, a bibékbe, nem tudom. Tehát, hogy a többiek előtt kell megfogalmazni, hogy mi a szex. Igen, és közben meg a játék szerint egy 6 éves, vagy nem tudom hány éves, lehet, hogy 8 éves kislánynak próbálsz erről beszélni, úgyhogy azt valahogy, és ő meg folyton visszakérdez, hogy és az mi? És ugye ilyenek, tehát hogy minden érdekli őket, és végig mennek addig, amíg nem ér véget a mondat. És egy felnőttel, egy olyan emberrel, akire fölnézel, az, tehát hogy jó, nyilván itt is az számít, hogy milyen a szakképesítése. Tehát emlékszem, nekünk a biológia tanárunk tartott szexuális felvilágosítást, és aztán dolgozatot is írtunk belőle, és valaki lesúgta az osztálynak, és utána ilyen vörös fejjel kiosztott, hogy bocsánat, csak hogy a merevedésnél a hímvesző többen írtátok, hogy az 5-szörösére növekszik, és hogy azt mondtam, hogy többszörösére, és valaki félreértette, így ment el jegyzetbe, de nem. És hogy senki ne érezze rosszul magát, hogyha esetleg. Tehát, hogy ezek ilyen nagyon... 5-szörös, a többszörös igen. Így súgták már tovább, többszörös van. Valaki 5-szörös. Hát igen, szóval lenne még mit... Tehát szerintem nem baj, hogyha beszélünk ezekről a dolgokról. Mit gondol, miért jár még gyerekcipőben a magyar társadalom e tekintetben? Mi erre a megfejtése? Pont ezért, mert nincs megfelelő kontextusba helyezve ez a dolog. Nagyon élnek a sztereotípiák erről az egészről, még a vicces sztereotípia, a félelmetes sztereotípia. Az egész társadalom frusztrált szexuálisan. Tehát nem csak a homoszexualitásról nem tudunk beszélni, hanem semmilyen szexualitásról nem tudunk beszélni. Tehát én borzasztó képzetlenül indultam bele, vagy vetettem bele magam ebbe a dologba, és egy rakás sérelemért, meg tehát, hogy sokkal jobb lett volna, hogyha ezt elmondjátok előre, hogy ez mi lesz, mint az, hogy hülyeségeket beszéltek róla, és hagyjátok, hogy osztálytársaimtól értesüljek, akik beraknak egy pornófilmet. Az ön szakmájában az ismertség, még inkább a közkedveltség lényegében egzisztenciális kérdéssé vált. Ennek egyik fontos feltétele a média szereplések gyakorisága, még inkább annak a tartalma. Van-e valamilyen stratégiája arra nézve, hogy hogyan kezelje a média privát szférát érintő részét? De nagyon védtelennek érzem magam ebben a dologban. Aztán nem tudom, lehet, hogy egy jó pszichológussal ki lehet ezt bekkelni, vagy hogy az ember megpróbál másról kommunikálni. Nekem inkább az a bajom ezekkel a bulvár dolgokkal, hogy unalmas. Tehát, hogy mindig ugyanaz a sztori. Tehát, hogy ez megházasodott, az megcsalta, az nem, tehát ugyanazt a sztorit olvasom, csak mások az arcok benne. De hogyan fog küzdeni maga ellene? Mert azért előbb-utóbb eljön a pillanat, most már azért olyan ismert színésznő, hogy szerintem eléri, pláne, hogy most majd jön a férjhez menetel, vagy ha nem lesz, akkor is már eljegyezték, jönnek majd a gyerekek, vagy jön a gyerek, aztán még egy. Szóval előbb-utóbb eléri magát is ez. Mit kezd vele? Hát megpróbálom túlélni, megpróbálok akkor is tartalmat közvetíteni. Tehát ezt én szerintem a Molnár Áron nagyon jól csinálja, és nagyon jól mondja. Igen. Ahogy a reflektorfényben nem fürödni kell, hanem használni kell, hogy oda világíts vele olyan dolgokra, amik tényleg fontos problémák. És ugye ezt is nagyon ügyesen kell csinálni, mert az is kérdés, hogy
Tehát amíg arról beszélsz, hogy nem tudom én, ki a barátod, hol volt az esküvőd, addig elolvasnak nem tudom én hány százezren, de amikor azt mondod, hogy fontos a környezetvédelem, akkor elsütve lapoznak a következő bulvárcikkre. Tehát, hogy igen, de akkor is meg kell próbálni, és akkor is küzdeni kell. Hát nagyon jó volt találkozni, mert élveztem minden percét. Én tényleg egy ilyen felszabadult pillangó maga, aki ide röpül, oda röpül, de mindig hozza azért az ezzel együtt járó eszét is. Szóval jó volt nagyon találkozni magával. Nekem is. És ezt dicséretnek szánom, hogy maga pont olyan belül, mint ami ennek kívülről látszik. Tényleg? Aha. Wow. Ez nagy dicséret, mert ez nagyon célom, hogy önazonos maradjak. Úgyhogy köszönöm, hogy eljött, és ilyen sok időt ránk szánt ma este. Én is köszönöm. Búcsúzóul a nézőktől azt kérem, hogy iratkozzanak fel itt a képernyő alatt a csatornánkra, azon kívül, aki megteheti, anyagilag támogassa ezt a műsort, illetve ennek bővülését, és akkor legközelebb jövő csütörtökön premierrel ismét itt leszünk. Viszlát!